Sziasztok! Ebben a videóban kedvenc receptjeimet mutatom be nektek, amit Zappehelyből készítek. Mint tudjátok, nekem a heti bevásárlásom része az, hogy veszek egy csomag Zappelyhet, hisz számtalan módon, féleképpen lehet felhasználni. És akkor gondoltam, hogy legyen egy videó, amiben összegyűjtöm nektek az én kedvenc receptjeimet, így egy kicsit talán könnyebb rátalálni. Majd a videó közben írjátok meg mindenképpen, hogy ti szoktatok-e Zappehellyel dolgozni, szeretitek-e egyáltalán, és hogy milyen recepteket használtok. Kíváncsi vagyok nagyon, hogy ha én ismeritek esetleg új ötletet, hogy hogyan lehetne felhasználni. Kezdjük is akkor az első recepttel. Kezdjük akkor azzal a zappelyhes étellel, amit mi szerintem 3-4-szer minimum eszünk egy héten reggelire. Ez az úgynevezett overnight oats, ami igazából annyit jelent, hogy én ezt előző este bekeverem, áll a hűtőben, hogy a zappehely megszívja magát, és másnap lehet fogyasztani. Ami nagyon jó ebben, hogy meg szerintem a legtöbb zappelyhes ételből, amit majd itt mutatni fogok, hogy előre lehet dolgozni, tehát akár 2-3 napra is előre legyárthatod a reggeli mennyiségedet, és nem kell akkor vele aznap reggel foglalkozni, szóval ilyen szempontból tényleg nagyon praktikus. Ez a mennyiség, amit most csinálni fogok, ez 2 személyre elegendő, de persze ez egy kicsit relatív, hogy ti mennyire vagytok nagy étkőek reggel, de a lényeg, hogy 5 elemből áll, tejből kerül bele 100 ml tej, kerül bele majd 50 g túró, ez lehet amúgy nem rögös túró is, a lényeg, hogy túró legyen, hogy minél gazdagabb legyen proteinben. Kerül bele majd 100 g görög joghurt, 100 g zappehely, és majd egy teáskanál méz. És igazából ez az alapja mindennek. Ha ezen felül majd esetleg szeretnél csokisat csinálni, akkor annyi, hogy egy teáskanál ilyen holland kakaóport, vagy egy evőkanál sima kakaóport rakhatsz bele, és azt szerint ízesítheted. Mi a gyümölcsöt, azt attól függ, hogy fagyasztott vagy friss gyümölcs, úgy rakjuk rá. Hogyha fagyasztott gyümölcs, akkor előző este, tehát most rá fogom rakni a fagyasztott áfonyát, viszont az ilyen bogyós gyümölcsök szerintem nagyon sok levet eresztenek, tehát hogyha olyanod van fagyasztva, például nekünk az eper, azt én egy külön tálkába szoktam kirakni előző este, hogy kiolvadjon reggelre, és csak utána teszem rá, és úgy fogyasztom, de ezt ki kell tapasztalni, hogy például a banánt is frissen rakom rá reggel, és nem vágom már fel előző este, mert akkor megbarnul. Tehát az a jó, hogyha van egy alapod, akkor utána nem azt mondom, hogy végtelen a kombináció, de igazából tényleg nagyon változatosan lehet elkészíteni, akár magokat is rakhatsz bele így előre, vagy utólag. Na de akkor állítsuk össze. Mielőtt a méz belekerül, egyszer elkeverem már általában, és azt még fontos tudni, hogy ez inkább egy sűrűbb állagú zapkása lesz a reggelre, tehát ki kell tapasztalni, hogy te mennyire szeretnéd, hogy ez hígabb állagú legyen, ez tényleg mindenkinek a saját ízlése, akkor annak megfelelően raksz bele még egy kis tejet, vagy egy kis joghurtot. Gyümölcsből igazából annyit teszel rá, amennyit szeretnél, tehát hogy ott nem annyira vannak írott szabályok, vagy hát alapban nincsenek írott szabályok, de a lényeg, hogy annyi gyümölcsöt teszel hozzá, ami jól esik. Mi általában csak így tele szoktuk rakni a tetejét, és akkor így megy a hűtőbe. Természetesen vágok be majd jelenetet arról, hogy reggelre akkor ez mennyire lett sűrű, ebből esetleg ki tudjátok számolni magatoknak, hogy akkor szükséges nektek esetleg egy kis tej még vagy joghurt. Ezt rátok bízom, úgyhogy az elsővel kész is vagyunk. 2 sült zapkását fogok nektek mutatni, de ismételten az a jó ebben, hogyha megvan egy ilyen alap zapkása keveréked, akkor onnantól kezdve tényleg bármilyenféle gyümölccsel, csokoládéval, magokkal tudod kombinálni. Tehát ebben is az a jó, hogy rengetegféle variáció létezik. Én most 2 fogok mutatni, egy egyszerű alapot áfonyával és egy banános alapot mogyoróvajjal.
Ezt a kettőt egyszerre fogom megcsinálni, és mehet is a sütőbe. Mindenképpen olyan tálkába tegyétek, ami hőálló. Ez most nekem egy ilyen IKEA-s tálka, majd megadom a méreteket, és ehhez van mérve az arány, de a lényeg, hogyha neked nagyobb edényed van, amiben szeretnéd akár egyszerre egy nagyobb mennyiségben megsütni, úgy is lehet, de én szeretem így külön-külön, főleg, hogyha két különbözőt csinálok. Ami még jó ebben a sült zapkásában, hogy hidegen is lehet fogyasztani, de hogyha másnap akarod csak fogyasztani, most mondom azt, hogy előre legyártottál párat, és másnap szeretnéd fogyasztani melegen, akkor csak a mikróba, vagy újra egy kicsit a sütőbe be kell rakni, és teljesen jó. Ez is 2-3 napig simán eláll, úgyhogy ebből is lehet meal preppelni. Na de akkor neki is látok. Ha esetleg így útközben nem mondom pontosan mindegyiknél, hogy miből mennyit rakok, mint mindig a leírásban megtaláljátok a pontos receptet. Fontos, hogy nagyon alaposan keverjük el, és miután rátettem az áfonyát, nem baj, hogyha amúgy áll még egy kicsit, tehát akár ráértek, miután összeállítjátok ezt a két zapkását, csak azután bekapcsolni a sütőt. Utána megy majd 200 fokon egy 30 percre, és lehet, hogy most így elsőre kicsit hígnak tűnik, de higgyétek el, hogy jó lesz a végeredmény. Áfonyából annyit rakok bele, amit jónak érzek, és akkor félreteszem. A banánosba, hát egy közepes méretű banánt rakjatok. Az a jó, hogyha minél érettebb, most nekem még nem annyira érett, és összenyomkodjuk egy kicsit, hogy utána el lehessen keverni mindent. Ezért is jó, hogyha érettebb a banán, egyrészt éresebb lesz, másrészt könnyebb összenyomkodni. Ebben a sült zapkásában amúgy az is jó, hogy ez igazából lehet reggel is, de lehet nasi is délutánra, hogyha valamit szeretnél enni. Fontos, hogy esetleg arra figyeljetek, hogy itt a szélén ne maradjon fent zappehely, mert az oda tud égni. Most ezt is összeállítottam, várok addig, amíg felmelegszik a sütő, és akkor mehetnek sülni. El is készültek. Ezt a sima banánosat, ezt amúgy én úgy szoktam csinálni, hogy felkockázom vagy csikozom, tehát ilyen kisebb falatkákra felvágom, és úgy szoktam eltenni, hogy ilyen kis nasi délutánra, hogyha valamit beszeretnék kapni. Ezt meg úgy szoktuk, hogy vagy így reggelire elfelezzük és megesszük, vagy másnap hidegen fogyasztjuk, vagy újra melegítjük. Tehát egész jól lehet variálni ezeket. Természetesen mutatom azt is nektek, hogy milyen az, amikor ezt felszelem, mert most még nagyon meleg, még nem szeretnék belevágni, de a lényeg, hogy megmutatom, hogy hogyan néz ki belülről. És akkor érkezem a következő recepttel. Kettőféle zapkekszet fogunk csinálni, egy sósat és egy édeset. A sós az egy ilyen sajtos túrós zapkeksz lesz, az édes az pedig egy ilyen alapédes zapkeksz, amit ha kell vagy szeretnél, lehet akár turbozni aszalgyümölccsel, csokoládéval vagy magokkal is, de első körben ezt a sós kekszet fogjuk megcsinálni. Konkrétan 5 fő elemből áll: tojás, zappehely, túró, sajt és tejföl, illetve egy kis só. Ezeket fogom összekeverni, megy a sütőbe 180 fokra, és egy ilyen 15-17 perc alatt meg is sülnek.
Amit esetleg nem mondtam, közben már elkezdtem formázni, azt rájöttem, hogy nem indítottam el a kamerát, szóval amit nem mondtam, hogy egy ilyen 15-20 percet minimum hagyjátok így egyben állni, hogy a zappehely egy kicsit megszívja magát, mert elsőre lehet, hogy száraznak tűnik ez a massza, de higgyétek el, hogy jó lesz. Csak egy kicsit hagyni kell, mielőtt rögtön elkezded formázni, miután bekeverted, szóval türelem kell egy kicsit. Melegszik a sütő, úgyhogy formázgatom ezeket a kis sajtkekszeket. Egy tepsi tele van, úgyhogy ez megy is mindjárt a sütőbe, de amit láthatjátok, maradt még, amiből tudok kekszet csinálni, úgyhogy egy kisebb tepsivel még fogunk sütni, de egyelőre ők mennek a sütőbe. El is készült az első adag. Mindenképpen hagyni kell, hogy kihűljön, és amint kihűlt, akkor megnézzük, hogy hogyan is sikerült. Kihűlt már eléggé, hogy meg tudom fogni, és meg tudom nektek mutatni. Így néz ki amúgy az alja, nagyon szépen megpirult, megsült. És még most is, most nem tudom, ez így mennyire látszik kamerán keresztül, de puha, kicsit ilyen ruganyos, állagú, hogyha mondhatom. Mutatom, hogy néz ki, ha szétszedem. Még a sajt is meleg belül, egy kicsit olvad, de lényeg, hogy szépen egyben marad. Ezt most csak tényleg azért mondom, mert lehet, hogy az elején, amikor összekeveritek, akkor olyan nagyon száraznak tűnik, de bízni kell a folyamatban. Nagyon jó sajtos illata van. Amúgy, ha valaki nagyon durvulni szeretne, még akár a tetejére is szórhat egy kis sajtot. Ezt én most nem tettem meg, hisz az is ugye csak plusz kalória. Mivel tojás meg sajt van benne, ezért érdemes egy-két napon belül elfogyasztani, de akkor most mutatom az édes kekszet. Folytassuk akkor az édes zapkekszel. Mint mondtam, ez egy tök jó alap, hogyha felszeretnéd egy kicsit turbozni aszalt gyümölccsel, amit egy picit apróra vágsz, vagy csoki darabkákkal, amit apróra vágsz és belekeversz. Én most fogok úgy kísérletezni, hogy megcsinálom ezt az alapot, és az egyik felére a kekszeknek rakok majd szeletelt mandulát is, mert úgy még nem csináltam, de ki akarom próbálni, hogy mennyire marad rajta, vagy esetleg mennyire sül meg a teteje, úgyhogy egy kicsit én is most kísérletezek, de az alap a lényeg, úgyhogy össze is állítom. És ezt a masszát most, mivel viszonylag híg, berakom a hűtőbe, és egy fél órát hagyom, hogy ott álljon, és a vajnak köszönhetően egy kicsit dermedjen meg, hogy tudjam formázni. A kekszek egy 15 percig voltak bent 180 fokon, alsó-felső sütéssel, ezt most csak azért mondom, mert azt hiszem az előbb nem mondtam. Mindenképpen megvárjuk, hogy kihűljenek, és akkor megnézzük, hogy milyen állaga lett, illetve hogy a kis mandula darabkák mennyire maradnak rajta a kekszen. Úgyhogy addig elpakolok, és mutatom is, hogy hogyan néz ki. Akkor mutatom is, hogy milyen lett az alja, szépen aranybarnára pirult, és ilyen finom, puha a belseje is. Most ez lehet, hogy holnapra esetleg egy picit még keményebb lesz, de hát kekszről van szó, szóval nem probléma egyáltalán. A mandulát azt legközelebb valószínűleg inkább belekeverem a masszába, mert könnyen leesik róla, de ettől függetlenül nem bánom, hogy ezt most így kipróbáltam. És akkor az utolsó recept ebben a videóban a granola receptem lesz, mutatom is, hogy hogyan készítem.
Ez az alapgranola recept tényleg igazából pár hozzávalóból áll, és mint a legtöbb eddigi recept is, itt is számtalan módja van annak, hogy hogyan tudod variálni. Most ennél a verziónál magokat rakok hozzá, de volt már, hogy raktam aszalgyümölcsöt is, annyi, hogy azt inkább az utolsó 10 percben tegyétek csak bele, hogy ne száradjon ki, de amúgy meg tényleg bármilyenféle magot rakhatsz a recepthez. Pár fő hozzávalóból áll, természetesen zappehely, méz, olívaolaj, egy pici csipet só, és én fahéjat szoktam még belerakni, hogy attól is egy kicsit ilyen szép barna színe legyen. És igazából az a fontos, hogy sütés során legalább 2-szer vegyétek ki a sütőből, és keverjétek át, hogy mindenhol szépen barnuljon meg, ropogós legyen a zappehely, és az a jó ebben tényleg, hogy 1-2 hétig simán eláll nálunk, tovább nem szokott elállni, mert elfogy addigra, de amint látjátok, ezt pikpak össze lehet dobni, tehát nem baj, hogyha egy nagyobb mennyiséget csináltok akár egyszerre. Remélem, hogy tetszett ez a videó, és hogy esetleg valamelyik recept felkeltette az érdeklődéseteket, és ti is szeretnétek megcsinálni. Nagyon köszönöm, hogy végignéztétek ezt a videót. Ha tetszett, mint mindig, megköszönöm, hogyha lájkoljátok, és hogyha nem szeretnétek lemaradni videókról a jövőben, mindenképpen iratkozzatok fel a csatornára. Találkozunk a következőben. Sziasztok!